A nyílt vizes élőhelyek leggyakoribb, legismertebb madara a bíbit. Hátoldala fémesen csillogó zöld bíboros zománccal. Fejteteje, arcsávja, torka és melle fekete. Tarkóján hosszú, felfelé hajló fekete bóbita található. Hasa tiszta fehér, alsó farkfedői gesztenyevörösek. Farka fehér, széles fekete végszalaggal. Szárnya széles, lekerekített. Tavaszi röpte vadul csapongó, éles fordulatokkal és irányváltásokkal. Sokszor szinte a földig zuhan, hogy a következő pillanatban szinte merőlegesen szálljon az ég felé. Éber vigyázó madár. Fészke közeléből minden nagyobb madarat, de az embert is igyekszik elriasztani. Éles, panaszos kiáltásával a környék összes madarát felriasztja. A földön olyan gyorsan szedegeti a lábát, hogy az szinte gurulásnak tűnik. Hirtelen iramodással közben meg-megállva kapkodja össze táplálékát, kisebb rovarokat, szöcskéket, sáskákat, lótetőket. Fészkét kis mélyedésbe a fű közé rakja. Vonuló madár. Tavasszal már februárban megérkezik és novemberben vonul el. A legkeményebb teleken sem vonul Észak-Afrika partjainál tovább. Nem veszélyeztetett faj, Magyarországon védett. Természetvédelmi értéke 50 000 forint.